Ha pásztor lennél, kicsi pásztor, vagy bölcs király, és 2000 évvel ezelőtt élnél, vajon követnéd-e azt a csillagot? Vagy hinnél-e az angyalnak, aki meglátogatott? Hát gyere el a jászolhoz még ma éjjel, és találkozzál Isten szemefényével. És hogy el ne tévedjünk, ne a szemünkkel nézzünk, hanem a szívünkkel keressük az utat.
Fodorka, fodorka, kaporka, nem is tudom, hogyan kezdjem, torkommal lüktet a szívem, teremtünk az áldott Isten, földre küld egy csodás hírrel. Minden ember, amit tudjuk, sokat szenved Ádám óta, a sátánnak karmait lesz, bűnleges halálnak fogja. De az átok végre megtört, maga Isten lép a földre, ha egy szűzőbe fogadja, kisgyermek itt este töltve. Meg kell keresnünk a leányt, kit az Isten kiválasztott, s kegyelemmel elárasztott, készüljetek kis angyalok! Ott van, az a szép lány. Úgy tetszik a sárgó helye, biztos, mert az a fokája. Meg a szellet mostanában, ezért olyan nagy a szája, kényezteti anyukája. Minden nap egy újabb játék, mégse elég az ajándék. Sokkal többet érdemelni, a hisztivel többre menni. Nem hiszem, hogy ez a két lány Istenünknél tetszéstelen, más felékkel keresgen, másút rejtőzik reményünk. Bodorka, fodorka, kaporka, rá lehetetek a lányra, kit az Isten kiválasztott? Ő a Szentlélek mátkája, s anyja lesz a föld urának. Názáretben él a lányba. Isten feléd rózsaszára, általa jön a világra, emberi nem megváltója. Induljunk hát, angyalkák, csodás küldetéssel, kiállt a kegyelem most az egész földnek. Szűz Mária, tiszta szíved, Isten előtt kedvesétek, szeretetten arra, aki Szent Fiának anyja légy. Ne félj, Mária! Isten nagyon szeret téged, méhedben fakansz és fiút szűz. Nagy lesz ő a magasságbeli fia, akit Jézusnak nevezel. Ő szabadítja meg az emberiséget az ősi átoktól, és uralmának soha nem lesz vége. Hogy történhetett velem ilyen, hiszen férfit nem ismerek. A Szentlélek erejével fogant majd gyermeked, mert ő az Isten fia lesz. Az Úr szolgáló lánya vagyok, történjék velem szavaid szerint. Sok-sok napot számoltak azóta, hogy Augustus parancsára Mária és József útra kelt. Vajon találtak-e szállást őseik földjén? Betlehemben a rokonok befogadták őket? Isten gondot visel rájuk. Az idő betelt, az Úr földre száll, ahogy a proféták megmondták. Mária a szíve alatt Isten fiát hordja, ki Dávid városában lép a földi honba. Kedves rokon, befogadsz-e minket? Néhány nap, és tovább megyünk hídban. Feleségem gyermeket vár, bármelyik órában. Szükségünk lesz ápolásra, tiszta szobácskára. Jaj, de nagyon bánom, drága rokon nézd el, amiért nem tudtam, szállást ad néktek. Sok a kiadásom, nem költetek rátok, gyötör a köszvény is, sok az adósságom. Na menjetek, meddig akartok itt állni? Kedves rokon, befogadsz-e minket? Már mindenhová kopogtunk, de hiába. Feleségem gyermeket vár, bármelyik órában szükségünk lesz ápolásra, tiszta szalmára. Hol gondolsz, ember? Van nekem családom, őket kell gondozom. Mi kezem hozzátok? Hogy mik vannak? Asszony, hallottál már én? Ne nézzél már ídem, menjél tovább, siess! Nagyon jó lesz, József, de mindent megtettél. Ha nincs ház, majd barlang lesz nekünk menedék. Puha, meleg szalma, bölcső helyet jársz.
pásztor, gondoskodik rólunk néhány szegény pásztor. Állja mai fiúság, sok velük a gondunk, bezzeg az én időmben, tudtuk mi a dolgunk. Meséltek az öregek, mi még ébren voltunk, hallgattuk a szavukat, éjjel nem durmoltunk. Mondját hát, öreg apám, hogy szólt a pálma, mit mondtak a régiek, mit hagytak ők hátra? Érdekel is titeket, mindig csak a buli, táncoltak meg ugráltok, élvezi a puli. Mit mondtak a régiek, ha nem mondod úgy, nem kapos a fátod, mikor nyúz a csúfra. Na jó, halljátok kölykök. Proféták mondták, fényes csillagok s angyalok jelzik majd a királyt. Isten küldötte lesz ő, legyőzi a sátánt, békét hoz életünkbe, megtörj uralmát, jó éjszakát. Ébredjetek és higgyetek, nagy örömmel lesz részletek, induljatok Betlehembe, ott fekszik az égi gyermek. Ébredj öreg, itt van, amit vártál. Mindig csak a buli, hiszi a puli. Ja Istenem, jaj, nekem, merre is szaladja. Mi történik itten? Ez felfoghatatlan. Ébredj öreg eszedre, a proféták megmondták, hogy mi történik. Miért nem fogod föl már? Kedves jó pásztorok, milyen nagy szerencsénk, hogy Isten a szívednéz és nem a lelemén. Ám aki pontosan ismeri a szíved, Betlehemben lép most örömmel titeket. Ti lesztek az elsők a drága jászolnák, így köszöntetik a földet mesélást. Pásztorné meg továbbra! Betlehembe menjünk, szegény Istáról pont gyermeket keressünk. Ő az én királya, édes dezen alszik, Szűz Mária karján csendesen nyugszik. Ez az éjjel csodák éje, muzsikál az erdők mélye. Az égbolton csillag dereng, angyalkám, én veled megyek. Vajon mit tennél, mondd
Uram, érdeklénk ezért, hogy bebocsátást kérnek szépen. Üdvözlégy, Heródes, alig ismert király! Reméljük utunk, itten véget ér már, herceget keresünk, de nem is akármilyen. Eget ajándéket, felséges gyermeket. Csillag mutatőre, amelyet követünk, lány hozzád vezetett, tőled érdeklődünk. Nem régen született, most még pici gyermek, őt vágyák, imádják, majd a nemzetet. Megváltónak mondták, országot népei, biztos tudnak róla, palotát védni. Kell nekünk megváltó? Mondja csak is akár. Jaj, de régi lemez, lépünk rajta túl már. Modernkorban léptünk, új időket éltünk, én tudom, mitől egy boldogabban éltünk. Mikeás próféta, Dávid városára, Betlehemre mutat, s jelzi írásával, hogy az Emmanuel más néven messiás, előbb-utóbb eljöv, akármit is csinálsz. Kell nekünk messiás? Mondja csak is akár. Jaj, de kell nekünk messiás? Mondja csak is akár. Tud ő többet, mint én? Népem engem mad. Hogyha mégis eljön, csak magára vessen, álljon kész elébe minden csapat tessen. Induljatok Betlehembe, keressétek a gyermeket, hogyha őt megtaláltátok, értesítsetek engem. Szorgalmasan kis angyalok, úgy izgolok majd meg, hogy még jó, hogy erre nem képesek az angyal. Vajon ez a barlangocska, hová nem sírt a napocska? Istenem, miért lett fontos rendbe tenni, miért kapod most? Forszáma, ott forgács, jaj, de korvos az a bogrács. Frisszén a kis jelszóba legyen bőven, rakja gyors. Betlehem a barlangocska, te vagy most a legszempontja ennek a hatalmas világnak, szállást adsz a messiásnak. Soha nem volt még ilyen áldott ég, az Isten maga néz rá.
Jászlán, kicsi jászolban úgy hív, úgy vár, ami aranyos Jézuskán. A boldogság víg napja ez, úgy vártunk ellené, szent békét hirdet a megváltó, akit nekünk küld az ég. Soha nem volt még ilyen áldott ég, nem tud soha így fény. A legszebb hű, a legszebb nap van, a ragyogó ég ívén. A mennyország elküldte ív az Isten egy fiát, a béke angyal énekel veled a lövők glóriát. Csak hogy láthatom már végre istenséget, megértem reményben legalább 100 évet. Sőt, mi több, lehet, hogy volt az biza 60 is. De szép volt fülemnek angyal szót hallani. Glória, megszületett az Isten fia. Ahogy meghallottam, egyből felugrottam. A kicsi süttyóknak jó példát mutattam. Üdvözlégy, Úr Jézus, fenséges királyunk! Téged szegénységben végre megtaláltunk. Áldás gazdagságból nem jöhet a földre, csak a szeretetnek lehet itt jövője. Ami tőlünk telik, szeretetből adjuk, sajtot, diót, mézet, anyásodhoz rakjuk. Üdvözlégy, Jézuska, aranyos pimpaba, miért fekszel jászolban, hideg is tálóban? Hol a szép nyoszolya, bársony, papanocska? No majd ez megmelegít a hideg napokban. Én még pásztor bojtár vagyok, kicsi, de majd nagy leszek. Bármit kérsz, bármit kívánsz, mindent megteszek. Örömmel foglak szolgálni egész földi életembe. Kérlek, édes kis Jézuskám, mosolyogj rám ezerszer. Odaadom ezt a csengő, hogy vidámítsa szívedet. Drága kicsi Jézuska, itt van ez az Isten. Neked adom örömmel, hogy ezt szolgálat nagyon szeret. Mondjad, fogadjunk! Én nem szeretek szerepelni. Ja, Istenem, nehéz eset, na de mégis mit lehetek? Ez az ember csupa blama, és én vagyok az őrangyalat. Az Úr Jézus kicsin szelít, sok jó pásztor így közelít. Bárcsak Isten lóba szála, egész világ váltságára. Szívesen maradnék nálad, tüzet raknék, vigyázz nálad. De a nyájvá dideregve, magammal viszlak a szívemben. Kis Jézuska áldott vendég, jövedeled boldog emlék. Nem is emlék hű valóság, megjegyzem mennyei orcát. Adja népnek békességet, szenvedésben erősséget. Szilárdíts meg a hitükben, az embereket áld meg ittben. Ez az éj a csodák éje, árad angyalok zenéje. Boldogok a pásztorok, a kegyelem ránk nagyobb. Gyertek bejebb jó emberek, akit láttok, ez a gyermek, üdvösséget hoz a földre, bűnnek átkát eltörölve. Tíz napja, hogy útra keltem, ám a sorsal nem pereltem. Jöttem volna akár század, csak hogy Uram megtaláljam. Erőt adott az a szándék, hogy az égi nagy ajándék érkezését megcsodáljam, soranyammal megtaláljam. Én egy nagyobb utat jártam, hetek óta szélben sárban. Nehézségek legyőzve, csillag nyomán helyre jöttem. Tömét hoztam egy fazékkal, sárgát nem még két marékkal. Ez itt az egész lehetnek, kielőtt a fejdelmek, mindannyian térde esett. Bizony a legtöbbet én bajoltam felé, néha úgy éreztem, elhagyom mögény. De most már nem aggódom, hogy célba érték, mert te velem veszed örökkön örökké. Üdvözlégy Mária, örök lét ajtaja, te általad nyílt meg mennyország kapuja, honnan kiszármazott az Isten bárányja, akit nem érhet föl a világ aranya. Üdvözlégy Mária, örök lét ajtaja. Yeah.
tanap, mint annyira vártál a család, ma biztos együtt marad. Adni készülsz és kapni fogsz majd, mert ajándék minden pillanat. Tőlünk ezt a dalt kapod, elfogadod, engedd közel. Vigyázz rád és veled lesz majd, amit csak élsz. Szent karácsony eljött, az ég a földre szállt. Ünnepeljük boldogan, fényes éjszakán. Szent karácsony eljött, az ég a földre szállt. Gyertyafényben ünnepeljük át az éjszakán. Szent karácsony eljött, az ég a földre szállt. Ünnepeljük boldogan, fényes éjszakán. Szent karácsony eljött, az ég a földre szállt. Gyertyafényben ünnepeljük át az éjszakán. Mielőtt még áldott karácsonyt kívánnak, engedjétek meg nektek, hogy megmutassam nektek, amit hallottatok, a mennyei kórust, mert őket nem láttátok, csak hallottátok. Elérni a titán, és Kolács Kári. A magam és a nőtincsi gyerekek nevében szeretnék kedves minnyájatoknak Istentől megáldott, nagyon boldog karácsonyt kívánni.